Sziasztok, ez itt a második rész. Ezt se próbáljátok ki. Jó? Ha lehet. Na mindegy. Megnézem, hogy vannak a többiek. Na? Na, csőztök. Mi az? Dió? Halljátok. A dió szerint Ah. igen. Jó, szerintem ennyi elég lesz. Jó, na menjünk. Na, szerintem most szóval. Csőztök, kaszok. Na figyeljetek. Van itt egy hatalmas terület, ahol van egy csomó dió. Vagy csomó dió, egy csomó alma. Nekem is félre jár a szám a diófedésre. Aztán van itt mindenféle. Van itt eper, szőlő, meg és költem. Na, az lesz a feladatunk, hogy hozzunk pár almát. De ezt ne próbáljátok ki. Érted? Ne próbáljátok ki. Na, Inkább másszál, Barna. na. Mutasd meg a helyet. Akkor itt van ez, itt át fogunk mászni, jó? Úgy jó. Megmutatom, hogyan kell átmenni. Ben vagyok. Ben vagyok. Jó. Oké. Addig én átadom, jó? Nem félsz, mert akkor hazamehetsz szám. Nem. Jó. Oké. Anna, gyere, a te cuccosod is itt van. Add be te is annak cuccot. Passzod ide. Na. Átadom a kamerát. Jó, megyek. Na figyeljetek, most jönnek ők. Figyeljetek. Halkan, szépen halkan, jó? Átnézek. Anyám, mekkora telek. Majd lehet, hogy azt is kifosztuk. A picúr nem marad semmi. Halljátok, én nagyon félek, én körülnézem. Ne menj el messzire. Nem tudom. Picúr beakadt egy kicsit. Pedig Picúr. Alex szépen levette. Na menjünk. Gyertek szépen. Ez egy olyan telek, ahol egyszer jártunk csak, és nagyon félve járunk itt. Mi szerintem, hallod, mi elmegyünk, addig arra körülnézünk, jó? Szedjetek almát. Jó. De csöndbe. Vegyél minket addig, jó? Jó. Gyere, ide gyere. Picúr, te maradj. Szedjétek! A körtét is vegyünk. Körtét is veletek vegyetek. Az messze van. Nem baj. Bukjatok le, aztán mászotok oda. Jönnek! Jönnek! Mozgás! Vigyetek a zsákmányt, vigyetek! Rázumolok! Ó, ez de durva! Nézd, anyám! Jönnek rapák! Jönnek már, mazd meg! Jaj, na, mindjárt megyek! Meneküljetek már! Elfelejtettem, hogy ilyen helyzetben vagyunk.